Minden évben van vadkárehárítás? Nem, csak szökőjében. Ő az én testvérem, Zoltán, aki egy vérbeli vadász és igazi bottörő. Zoltán! Ez pedig itt én vagyok. Az én hobbim a horgászat. Az ki mekkora! Egyik területen sem vagyunk profik, de a testvérharc állandó közöttünk. Tamás, engedj már el! Kakas, lője Zoltán! Hülye! Sok izgalmas pillanatot éltünk már át együtt, és meg annyi bal szerencsét. Hobbiaink ellenére mindketten állatbarátok vagyunk, és a legfőbb célunk az, hogy a magunk szórakoztató módján megmutassuk a vadászat és a horgászat igazi szépségét, a mi szemszögünkből. Ez itt a Vadkaland! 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 Vadkaland. A filmet támogatta a Békés megye Vadászható Vadjaért Alapítvány, az adó 1%-ot felajánlók és a YouTube csatornatagok. Az afrikai utazásunkat támogatta és szervezte az africanhunt.hu és az Erdem Hunting Safari. Köszönjük! Az első namíbiai vadászfilmünk során bemutattuk a varacskos disznó és vándorantilop vadászatot, ahol számtalan új élményben és emlékezetes pillanatban volt részünk. De mivel várt ránk egy újabb vadászfilm elkészítése, ezért Sallai Tamás szervezésében tovább folytattuk a vadászatot. Vadkaland Namíbiában. Második rész. Oryx és csíkosgnú vadászat. Mielőtt útnak indultunk volna az új vadászterületre, muszáj említést tenni az itt fogyasztott finom ételekről. Mindig istenieket teszünk. Ja, szerintem 5 kilóval nehezebbek leszünk, mi az. Azt tuti. Hisz az itt létünk során valóban rendkívül finomakat ettünk, köszönhetően a házigazdának, Karennek. Sütött főzött nekünk nagyon finomakat. Very good. Itt a kis haverunk, a házőrző ebünk. A nevét nem tudom, de szép nagyra nőtt. Miután mindenkitől elköszöntünk, elindultunk a következő szálláshelyünk felé. Az addig sík területet szép lassan dimbes-dombos táj váltotta fel, ami szebbnél szebb látnivalókat tartogatott a számunkra. Tudsz csukni egy ablakot, vagy mi van? Hát megy, megmutassam, hogy kell. Meg kell nyomni egy kicsit befelé. Nagyon ügyes. Miután bátyám végre be tudta csukni az ablakot, megpillantottuk a távolban a szálláshelyünket, ami azt jelentette, hogy megérkeztünk. A szobák elfoglalása után megcsodáltuk az udvart, a teknős páncélokba lakó gyíkokat, majd elindultunk vadászni. Mire vadászunk most? Most Oryx vadászni. Igen. Egy picit még tudunk indulunk, és látom valamit valahol. Akkor barkácsolunk, igen. Barkácsolunk, igen, ez picit cserkélit. Ha látunk valamit, akkor megállunk és rácserkelünk. Igen, nagyon bozótos a terület, meg nagyon óvatosak, mert nagyon jó a szemük, és vigyáznak magukra, ezért meg kell lopjuk őket cserkelve. Az Oryx, magyarul nyásas antilop, a jó érzékszerveinek köszönhetően nagyon éber állat. És ha területen sok a takarás, akkor nem könnyű megállapítani, hogy milyen nemű állatot látunk. Zoltánkám, te tudtad, hogy a Namíbia címerében benne van az Oryx? Igen. 2 Oryx tart egy pajzsot, és rajta egy lármás rétisas. Miért hívják lármás rétisasnak, ha már ennyire ügyes vagy? Mert ilyen éles, messzire hangzó hangja van, ilyen kacagásszerű. Kacagásszerű hangja van? Igen. Na, hát akkor hívhatnák kacagó rétisasnak is, nem? Biztos jó a humorérzékük. Feltétlen. És
Ha már ennyire okos vagy, Zoltán, és felkészült, akkor azt tudod, hogy a nap az mit szimbolizál? Nem. Miért te tudod? Nem. Hát akkor minek kérd? Hát gondolom dísz vagy nem, Buta? Ez napos, ez érlek, és érlektöröm. Azt szimbolizálja. Ez szimbolizál. Ez 12 napsugár, és Namíbiában van 12 törzs. Ja, hogy akkor 12 napsugár, az a 12 namíbiai törzset szimbolizálja. Aha. A címerbe talán azért került bele az Oryx, mert egy igazi namíbiai vadfaj, ami szinte egész Namíbiában megtalálható, és amiről már őskortól kezdődően maradtak fenn sziklarajzok, falfestmények, amikor is vadásztak rájuk, áldozatként mutatták be, és gazdaságban használták őket. Miután Pólis megpillantott pár Oryxot a domb peremén, megpróbáltunk rájuk cserkelni. Hát, ha van közöttük olyan egyed, ami terítékre hozható. Arra megnézni oda. Ja. Micsoda? Még egyszer? Ja, most menni oda. Pici 50 méterre nation. Igen? De kell pici lassan. Ezt megnézni. Pici fent. Aha. Igen, már most egy dombon vagyunk, azt a völgybe mentek le. Igen. Ja, értem, oké. Mivel biztosak voltunk benne, hogy megláttak minket, ezért kicsi volt az esély, hogy lőtávolba kerüljünk. Meglepetésünkre egyszer csak mozgást pillantottunk meg a távoli bokrok takarásában, amitől azonnal lopakodni kezdtünk. Úgy 40 méterrel később Buta távcsővel próbálta elbírálni őket, de azok ismét eltűntek a bokrok takarásában. Majd nem sokkal később Nem tudom miért, hogy most mentek, semmi látom. Hát valahol állok. Hát igen, mert mondjuk dombon vagyunk, azt itt igazából akárhol mehetnek. Igen, ki tudnak kerülni minket, úgyhogy nem veszed észre. úgy döntöttünk, hogy nem folytatjuk tovább a keresést, mert nem akartuk pazarolni a fennálló rövid vadászidőnket, aminek kezdetében elsősorban beteg vagy törött szarvú Oryxot szerettünk volna elejteni, állományszabályozás keretében. És az Oryxnál ugyanúgy van állományszabályozás? Igen, igen. Van? És miért? Ez volt beteg, vagy valami probléma a lába, vagy... Aha. Ja. És ez miből látszódik? Hát a mozgásából azt, hogy tudod, nem megy úgy, le van soványodva, mind nálunk mindenhol. És akkor egyébként ezek az állatok, amik így betegek, azok nem kapják el a ragadozók? Vagy maguktól pusztulnak el, vagy itt mi a jellemző? Nem, hát a hiéna az főleg összeszed mindenfajta ilyen beteg állatot. Ilyen meg leopárd. Leopárd, azok össze. Aha, akkor ők levadásszák őket Igen, általában. Hát ez egy könnyű préda, könnyebb belejteni, és akkor levadász. Ez mi ez? Ez Oryx, szor. Aha. Mi ez a szor? Igen, Oryx ürülék. Igen. Ürülék, aha. Ürülék. Ja. Aha. Ez másik Oryx, de pika. Ez a pika, ez egy csomag. Igen. Ez a Oryx pika, ez normális, az pici oda. Legugol. Szorni, és... Ja, Egy ez jó kisebb lesz. csomóban marad. Ja. A tehén meg potyogtat fentről. Igen. Ja. És akkor aha. nagyobb lesz a kör. Ja, az oda, ez tehen volt, ez csak mindenhol. De Oryx, ez... Akkor az kis csomagba. Igen, mert lehajol. Ja, és ilyen. akkor, hogy leesik kisebb, nem hullik akkor a terület. Az ilyen és ehhez hasonló információk ismerete elengedhetetlen a vadászó emberek számára, mert bármikor hasznát vehetik. Zotákán fel tudsz mászni, vagy segítsek? Nem kell, még a végén megsérül. Ha. Szóval, hogy minek ülünk most ide fel? Azért, mert eddig hideg volt, nem akartam fagyoskodni, most már meg jó idő van. Aha. Amúgy azt tudtad, hogy az Oryx az egy rendkívül bátor állat és agresszív? Illetve, hogyha megsebzik, akkor baromi veszélyes, tényleg tudtad? Igen. És amúgy még úgy szokták becézni, a sivatagi harcos. Jó van, mert ezt most találtad ki. Nem, most találtam ki, tényleg úgy becézik, és egy igazi kis légiós, tiszta Van Damme. Jó van, gyere te Vándám, hogy haladjunk. Fel tudsz állni Vándám, vagy segítsek? Nem kell segíteni, Zoltán. Miután én is felültem a platóra, tovább folytattuk az Oryx vadászatot, miközben megcsodáltuk az itt élő állatokat.
Tudod, mint gondolkodok, mióta itt vagyunk Afrikában? Mikor ehetnél megint tejverist? Nem. Bár mondjuk, hogy most, hogy mondod, azért ennék egy kis tejverist. Nem, azon gondolkozok, hogy a oroszlán királyban megrajzolt trónszint, az a valóságban létezhet szerinted? Tudni nem. Hát de miért nem? Hát szerintem az ilyesminek több a valóság alapja, mint azt gondolná bárki is. De gondold már végig, ha lenne ilyen szikla, akkor tele lenne a net vele, meg a turisták állandóan jönnének fényképezkedni, mindenki látni akar. Mondjuk ez igaz, tényleg. Na mindegy, de valami hasonlónak azért lennie kéne. Hát annyi kavics van itt, hogy biztos lesz. Az előbb mondtam, hát akkor szikla, tök mindegy. Én tényleg úgy gondoltam, hogy azt a valóságból mintázták. Ezért reménykedtem, hogy látunk majd hasonlót. Mi volt ez most? Egy fekete lóantilop. Csak a bokortól nem lehetett látni, hogy mi azt hittük Oryx. Ja, akkor megyünk most tovább? Oké. Hú, de izgultam. Ezzelre dobogott a szívem. Leginkább az öreg oryxbikák szoktak egyedül tartózkodni, mert alapvetően a füves pusztákon csordákban élnek, és vándorolnak keresve a jó legelőterületeket, ahol füvekkel, bozótfélékkel, lágyszárú növényekkel táplálkoznak, és a csordák mérete a táplálékmennyiségtől függően változik. És akkor ők csordába szoktak mozogni? Igen, ez Paris normális csorda, ez egy bika, meg 10-15, 20 tehén, de öreg bika az normális. Az meg egyedül szokott lenni. Aha. És azt olvastam, hogy általában elő szokott menni a domináns tehén, igen, és hátul meg a hím. Ő vigyázza, hogy egyben maradjon a csorda. Aha. És ők napközben hogy mozognak egyébként? Igen, ez reggel, ez normális pici eszünk valahol, és ez pici meleget van 11 óra, ez mennyi valahol, ez árnyék, pici fekszik, piáni, vagy víztől mennyi. És normális 4-kor, 5-kor délután ez visszahol valahol enni, és akkor megy megint. Ez több vadászni, ez reggel, meg délután. Igen. Zoltánkám, az tényleg igaz, hogy az oryxok igazi túlélők? Igen, mert nagyon sokáig bírják víz nélkül. Mi az, hogy sokáig bírják víz nélkül? Ivóvíz nélkül? Hát ugye a sivatagban vannak, ott akár hónapokig is elbírják. Hónapokig? Adjál már hülyeséget. Hát a teve nem bírjon sokáig, pedig aznak 2 pupja van. De a teve se csak a pupjában tárolja a vizet, hanem gyomrának az egyik részében. Igen? Igen. És akkor az oryx az miért bírja olyan sokáig? Hát a sivatagban ott a este lecsapódó harmaton el tud élni nagyon sokáig. Meg kénytelen is, mivel nincs nagyon víz. És itt? Hát itt ezen a területen innia kell. Nincs Mert... hozzászokva. Ja, nincs hozzászokva. Aha. Milyen érdekes. Jó. Ennyi Zoltánkám. Nagyon öregesen mozogsz, azért tudod? Ez nem öreges. Dehogy nem, tök lassú vagy. Na mindjárt Vántán megmutatja, hogy kell felmenni. Nézd meg. Hogy? És már itt is vagyok. Látod, Zoltán? Te lassú vagy, ülj már le, nem akarsz leülni? De. Már indulni kéne. Isten, de lassú vagy. Amúgy számomra akkor is hihetetlen, hogy ezek a sivatagban élő oryxok hogy bírják ilyen pici kis vízzel túlélni a dolgokat, hát nem is tudom. Hát a növényeken lecsapódó párán. Hát azzal, hogy tudják. De egyébként van egy másik nagyon érdekesség, most így eszembe jutott, olvastam ezt is, hogy azért, hogy ők a nagy hőmérsékletet elviseljék, képesek akár a saját testhőmérsékletüket olyan 10 fokkal feljebb vinni, és ezáltal bírják el azt a hőmérsékletet. Szóval ez szenzációs dolog. Hát nálunk embereknél, hogyha pár fokot emelkedik a hőmérsékletünk, akkor már életveszélyben vagyunk, aztán a 40 fok felett meg már jön majdnem a kaszás. Szóval ez számomra nagyon hihetetlen. Nagy forróságban az oryx valóban képes a testhőmérsékletét feljebb emelni, ami abban segíti, hogy így kevesebb vizet párologtat, azaz izzad, amitől tovább bírja víz nélkül. És azt tudtad, miért fehér a hasuk? Hát mert fehér a hasuk, azért gondolom. Hát tudom én. Azért, mert a földről visszacsapódó meleget így kevésbé szívja be a hasuk, nem melegszenek annyira. Akkor így jobban bírják a hőséget. Hát ez a természet ajándéka akkor. Az oryxnak valóban vannak rendkívüli képességei.
De az biztos, hogy a kísérőinknek is. Mi van ott? Egy Oryx. Oryx? Tényleg Oryx. Jó szeme van. Aha, messze van nagyon. Hihetetlen, mégis semmit nem láttam. Nagyon jó szemük van. Mivel túlságosan messze volt, ezért barkácsolva próbáltunk a közelébe jutni. De nem sikerült. Ezúttal a bátyám vett észre valamit, ez is egy ritka eset, de most megtörtént. Mi az? Egy koponya. Ez milyen koponya? Ez vörös-tehén antilop koponya. Nagyon nagy trofé volt. Akkor ez egy nagyon nagy trófea. Ez tényleg nagy. Ez egy komoly. Nagyon jó szemed van, Zoltánkám. Tudom én. Itt hagyjuk most, vagy viszed el, Zoltán, rakj otthon, jó lesz, mint ha te lőtted volna, mi? Miután elvittük magunkkal, hogy leadjuk, egy rövid ideig még barkácsoltunk. Majd miután megcsodáltam egy távoli földi mókust, befejeztük a délelőtti vadászatot. A vadászatot késő délután folytattuk tovább, egy másik területrészen, ahol a gyarapodó sziklák között próbáltam a trónszirthez hasonlót lencse végre kapni, miközben nem győztük csodálni az elénk táruló látnivalókat. Ezúttal sem sikerült elejtenünk egy Oryxot, de a természet változatos szépsége kárpótolt minket. Másnap reggel az utolsó Oryxos vadásznapunknak néztünk elébe. S mivel kevés volt az időnk, ezért miután megreggeliztünk, lemondtunk a szelektálásról, s rábíztuk a természetre, hogy milyen Oryxot kínál fel a számunkra. Csak bokrot látok. Erdőnél bementem először az erdőbe, mondta, hogy ott vannak a muflonok, mondom, én nem látom, csak a fát. Előttünk az Oryx. Ott. Fiatal. Összesen 3-an voltak, de csak úgy 100 méterrel odébb tudtuk szemügyre venni őket. Minden 3 ez fiatal. Miközben a két hátsó Oryx sietve csatlakozott az elől lévőhöz, egyszer csak... Itt van a balra, az másik. Hol? Az bokornál. Azt nem látom. Te mondom. Azt nagyon jó, de csak várják. Egy öreghez mentek hozzá, az ott van bal oldalt a bokor mögött. És azt még nem látjuk. És akkor most megpróbálunk rácserkelni, hogyha... Majd mindjárt meglátjuk. Hogyha elmegy ez a 3. Nem akartuk elijeszteni őket, mert akkor az idősebb Oryx is megriadt volna. Ezért megvártuk, még maguktól elmennek, majd megpróbáltunk rácserkelni a bokor takarásában rejtőzködő idős Oryxra. Most itt volt ez a 3 Oryx, ezt látod? 3 fiatal Oryx. Itt van balra volt egy másik nagyon jó öreg Oryx.
Ja se här oriksas måste hit från allmäntäck meni és Makkokkal joulu oriksas megmääty. Csak lassan määty volt allmäntäck. Az öreg oryxbika után tovább folytattuk a vadászatot, s miközben próbáltunk egy újabb nyomára bukkanni, a természet ismét megmutatta varázslatos szépségét. A lenyűgöző állatvilág után Buta ismét megpillantott egy oryxot, egy szarvasmarha farm közelében. Sajnos a nagy takarás miatt nem tudtam jó felvételt készíteni, s egészen addig várakoztunk, még az oryx gondolt egyet, és elindult. Próbáltuk óvatosan követni, kihasználva a bokrok takarását, majd egyszer csak ismét megálltunk. Valóban nem láttam semmit. Majd mikor kicsit előrébb mentünk, ismét megálltunk, s Buta mutatta, hogy balra van. Igen, ott van a farkas, látom. Nem tudtam, hogy az elánt vagy az oryxot látom, de nem akartam a kérdéseimmel hangoskodni, nehogy elzavarjam. Így inkább csöndben maradtam. De hiába. Akkor itt ez nem jött össze. Van ilyen, ezt vadászat? Tudom. Hát horgászatnál se lehet mindig halat fogni. Egyre jobban erősödött bennem az érzés, hogy ez lesz az első olyan vadászfilmünk, amiben nem sikerül elejtenünk a címben szereplő vadfajt.
Rövid várakozás után az Oryx nyomába eredtünk. S még csak nem is sejthettem, hogy életem egyik legizgalmasabb kamerázása vár rám. Nem látok semmit. Nem látok. Nem látok még semmit, Zoltán. Most buta kitakarja. Amoda megállt jobb oldalt. Meglátom, hogy csak jobb oldalt van. Ott szalad Amoda. Jó. Megvan. A pocka mellett. A lövést követően egy fa árnyékába húzódtunk. És most miért várakozunk amúgy? Azért várakozunk, mert igazán kapott egy ilyen magas tüdőlövést, Igen. és várni kell. Egy nagyon szívós állat, Aha. és várni kell rá. Ja, azért gondolom, hogy kiszenvedjen. Várunk 15-20 percet, mert amúgy csak fel kell tennünk folyamatosan, és akkor utána megkeres. Jó. Miután elegendő időt várakoztunk, útnak indultunk, hogy megkeressük az Oryxot. A segítőnk Pólis gyorsan rátalált az alig észrevehető vérnyomokra, amiket talajba rajzolt körökkel jelölt meg azért, hogy ha elveszítenénk a vérnyomokat, akkor lássuk az utolsó helyét, hogy onnan kezdjük újból a keresést. Néhány perces nyomkövetés után végül megtaláltuk a terítékre került Oryxot. Most jön át az állat. Na, megvan, nagyon gratulálok, uram. Köszönöm. Nagyon szép. Sokan elítélik a vaddal való fotózkodást, mert úgy hiszik, hogy a vadászok szeretnek pózolni. De a kép nem ezért készül, hanem mert segít emlékezni arra, hogy milyen kalandos vagy épp izgalmas élmény vezetett a vad elejtéséig. Milyen tehén ez? Öreg? Az jó öreg tehén. Aha, az mit jelent, hogy hány éves lehet? Az hány éves, az lehet 13 minimumtig. Ezt látom. Gyűrűk? Gyűrűk, igen. Aha. Itt van ez a semmi. Igen? Az anya az öreg, jó. Az öregnél el van kofalul a gyűrű? Igen. És ez most mekkora? Ez lehet 1 méter. Aha, akkor ez már szép. Igen, ez nagyon nagy. Miután sikerült elejtenünk egy öreg Oryx tehenet, felraktuk a szállítójárműre, hogy leadjuk, amivel elérkeztünk a második vadászfilmünk végéhez. Na jó, nem? Csak vicceltem.
hisz még várt ránk a csíkos gnóvadászat. De mivel csak 2 nap múlva tudtuk folytatni a vadászatot, ezért úgy döntöttünk, hogy itt az ideje ellátogatni Namíbia egyik legvarázslatosabb helyére, az Etosha Nemzeti Parkba. Minek álltunk meg? Hát már akarok neked mutatni valamit, Zoltán. Mit? Emlékszel arra a Vigi játékra? Az Ők is a fejükre estek című filmre? Már megint. De azt is itt képzeld, de Afrikába forgatták. Nem mondod. Azt hittem Magyarországon valami filmstúdió. Aha, nagyon vicces. Még úgy emlékszek, én mutattam neked ezt a filmet. Hát az lehet, mondjuk a rendezője egyébként a dél-afrikai származású Leon Schuster, aki egyébként nem csak hogy rendezte Zoltánkám, hanem ő is volt a főszereplő, mint a Yankee Zulunak, meg a Dilivíziónak, meg stb. Na minden, menjünk, azt mutatok neked valamit. Minek jöttünk ide? Zoltánkám. Azért, mert Leon Schusternek az egyik filmjében, ha jól emlékszem, ott hallottam először erről a gyümölcsről. Milyen gyümölcs? Hát a maruláról. A maruláról? Nem a marula, hanem marula. Én is ugyanazt mondom, amar. Nem, marula, Zoltán. Szerintem te süket. Nem vagyok süket, csak van köztük egy albetű különbség. A marula az egy termés, egy gyümölcs, még az amarula egy abból készült likör. Ugyanaz a kettő. Nem ugyanaz a kettő, ez pedig egy marulafa, Zoltán. Nincs is rajta gyümölcs. Hát most nincs. A marulafát a helyiek szennövényként tisztelik, gyógyító képességet tulajdonítanak neki, és úgy tartják, hogy ha egy jegyes pár a marulafa alatt ígér egymásnak örök hűséget, akkor egészséges utódoknak fognak életet adni. A termésének a húsába egyébként 800-szor több C-vitamin van, képzeld el, mint a közönséges narancsban. Na persze, 800-szor. 800-szor, most komolyan, de egyébként nem erről híresült el ez a fa, hanem arról, hogy ha túlérik a gyümölcse és leesik a fáról, akkor a benne lévő cukor az alkohollá válik, és hogyha abból sokat esznek az állatok, akkor berúgnak. Tényleg berúgnak, és egyébként az elefántok szeretik a legjobban, mert az, amikor túl van érve, akkor az az illatokat, őket vonzza a legjobban. Úgyhogy egyébként elefántfának is szokták becélni. Aha, persze. Tényleg? Biztos így van. Komolyan. Ja, egyébként nézd csak, Zoltánkám, itt van, itt tessék, ilyen a termése, látod? Az hatalmas termés. Hát jó sokat kell belőle enni, hogy berúgják. Hát, van rá esély egyébként, hogy lássunk ilyen beamarulázott, pityókás állatokat? Nem. Ja, most nem, de december, meg március, az lehet. Aha. De ja, nekem ezt nem látott, de... Még sose láttál ilyen részeg állatokat? Nem. De kár. Hát most egy kicsit csalódott vagyok, mert azt hittem, hogy amíg itt tartózkodunk Afrikában, addig találkozunk egy-két ilyen lerészegedett állattal, jó felvétel lett volna, de hát ez van, akkor most biztos, hogy nem fogunk. A marulafa után tovább utaztunk, s láttunk piramisnak tűnő hegyeket. Úgy néz ki, mint 2 óriási piramis. Útmenti páviánokat, varacskos disznókat, szép sziklákat, és miközben bátyám szokásához híven aludt, még úton átkelő marhákat is. Hát itt ilyen egyszerűen csak átkelnek a marhák az úton. Nagyon kell figyelni. Mivel az Etosha Nemzeti Park egésznapos program, ezért azt a holnapi napra raktuk át. De hogy a délután ne teljen eseménymentesen, megálltunk egy étteremnél, ami Nílusi Krokodil Farm is egyben. Zoltánkám, mit teszel? Kukacot? Milyen íze van neki? Kukacíze. Na, tessék, bátyám kukacot eszik. Följe. Miközben bátyám fanyar szájízzel tömte magába az undort kertő kukacokat, addig én maradtam a jó bevált rántott húsnál. Megcsodáltam a kerti tóban található kói pontyokat. Sziasztok, gyönyörű szépek vagytok. Nem olyan régen beszéltünk az amaruláról, és most nézzétek, mi van itt fent. Na, még a képen is össze van kötve az amarula az elefánttal. Majd közösen megnéztük a nílusi krokodílokat. Az Otjivarongó Krokodil Farm az egyetlen krokodilfarm Namíbiában, amit 1985-ben alapítottak 60 felnőtt nílusi krokodilból álló tenyészcsordával, ahol napjainkban olykor több mint 2000 krokodil él, az újszülött krokodilcsemetékkel együtt. Ők a legutolsó ilyen fennmaradt ősi dinoszauruszokra hasonlító állatok. A különböző korú krokodilokat elszeparálva nevelik, hogy a nagyobbak ne tudjanak kárt okozni a kisebbekben. Azt mondják, hogy kint a természetben ott azért olyan 70-80 évet élnek meg úgy maximum,
Viszont itt, hogyha emberi gondoskodás alatt vannak és táplálják őket, akkor itt akár olyan 150 évet is megélhetnek. Ezek itt nagyon idősek, úgyhogy azért nőttek ekkorára. Meg hát jó, vannak lakatva, azt mondják, hogy hetente egyszer adnak neki kaját, és mégpedig csirkével etetik őket, mert az a legolcsóbb. A tenyészállomány etetésének érdekessége, hogy az kizárólag a nyári hónapokban történik, azaz szeptembertől májusig, mert télen egyáltalán nem esznek. De ami számunkra a legérdekesebb volt, az az, hogy mozdulatlanok, mint egy kőszobor. Zümögnek rajta a legyek, mintha nem élnek. Hiheted, nézd meg, mászkálnak a szájába a legyek, Zoltán. Ez lélegzik. Időközben persze megtudtuk, hogy a krokodílok azért mozognak keveset, hogy ne égessenek felesleges energiát, illetve azért napoznak tátott szájjal, mert azon keresztül tudják hűteni magukat. És még egy okosságot hallottunk, hogy 30 km/h tudnak futni, és amikor megtámad, vagy mi van, akkor nem jól mondtam? De 32 millió. 32 millió km/h tud futni. Nagyon gyors. Úristen, Zoltán. Jó van, úszni tud 32 km/h, nem futni, Tomi. Érdekes lenne a teste 32 km/h, amikor te se tudsz annyival. Világ 8. csodája. Miután megtudtuk, hogy akár 32 km/h is tudnak úszni, megnéztük a krokodilcsemetéket. Tetszik neki, nézd már, még vigyorog. Hát ilyet. Majd a fényképkészítés után... Jaj, nem már, mert megharap. Elutaztunk a szálláshelyünkre. Megérkeztünk. Elébredtél, Zoltánkám? Nem is. Aha, jó van, láttátok a bizonyítékot. Megörökítettem, Zoltán. Ahol miután megvacsoráztunk, különös dologra lettem figyelmes. Ilyet én még életemben nem láttam. Figyelj, Ombora, Otijutó, Okai Rango, Omutima, Okahumba, Okamita, Okegema, meg Okuparara. És mind egymás közelében található falvak és városok. Miért kezdődnek O betűvel? Hát, mert Namíbiában ez egy ilyen helyi jellegzetessége, és ez csak egy apró kis része a térképnek, hihetetlen. Minden óval kezdődik. Hát nem hiszem el, ez tényleg az. Zoltán. Amarula likőr, beszarok. Hoztál nekünk egy amarula likőr? Hát ezt meg kell kóstolni. Nagyon megörültem az amarula likőrnek, hisz még egyikünk sem ivott ilyet. Ez mézédes, Zoltánkám. Nem mézédes, olyan, mint egy krém. Igen. Egyébként azt mondják, hogy a marula likőrnek az egzotikus íze, az kalandvágyra serkenti az embert, és felébreszti benne a vadászösztön. Kár, hogy nem a horgászösztön, mert akkor inni horgászat előtt, hát a több halat fogni. Reméljük, nem leszünk holdkórosak, és éjszaka kalandvágyból elkezdünk járkálni. Nagyon finom. Miután megkóstoltuk az amarula likőrt, hallgattunk egy kis élőzenét. A lélekmelengető előadás után másnap kora reggel indultunk útnak, hogy minél korábban érjünk az Etosha Nemzeti Parkba. Bátyám már el is kényelmesedett. Miután bátyám felvette az utazó pozíciót, én már nagyon vártam, hogy megérkezzünk, hisz mióta itt vagyunk Afrikában, ezt a kalandot vártam a legjobban. A cápahorgászaton kívül persze. Megérkeztünk az Etosha Nemzeti Parkba. Ez Afrika egyik legrégebbi nemzeti parkja, a területe 22 000 négyzetkilométer, és maga az Etosha szó azt jelenti Ovambó nyelven, hogy nagy fehér síkság, ezt onnan kapta, hogy középen egy nagy tómeder található. Az Etosha Nemzeti Park felfedezéséhez valójában több napra volna szükség, de nekünk csak egy napunk volt rá.
így ez alatt próbáltam megörökíteni a lehető legtöbb állatot. A parknak a déli részét lehet autóval bejárni, itt egyébként különböző táblák jelzik azt, hogy hol vannak az itatók, illetve hol lehet a legtöbb állatot így megtalálni. Itt két fő szabály létezik, az egyik az, hogy a kocsiból nem lehet kiszállni, mert az ugye veszélyes, a másik pedig az, hogy sötétedés után el kell hagyni az Etosha Nemzeti Parkot, vagy az itt lévő ilyen kempinghelyek vagy táborhelyekbe kell bemenni. Igazából, ha jól tudom, ez egy utolsónak fennmaradt mamutnak a koponyája, ugye azóta? Igen, pici mamut. Egy pici mamut volt. Nem, amúgy ez egy elefántnak a koponyája. Itt van neki, látod, még a hely is, ahol kijön neki a óra. Ormánya. Jó van, tudom, csak viccelni. Biztos. Itt van neki a nagy helye. Miután elhagytuk a táborhelyet, egy itató felé vettük az irányt, hisz ott van a legnagyobb esély a jó felvételek készítésére. De arra nem számítottunk, hogy az odavezető úton is kapunk ízelítőt az itt élő csodálatos állatvilágból. Hihetetlen élmény volt látni természetes közegében az állatokat, ami valójában minden nemzeti park célja, hisz arra hivatottak, hogy megőrizzék eredeti állapotában a természetet és a benne élő élővilágot. Itt vagyunk egy csodálatos helyen, most nézzétek meg, hogy bátyám mit csinál. Hát nem szenzációs, de még itt is tud aludni. Őszintén bevallom, hogy kissé csalódottak voltunk, hisz sokkal több állatra számítottunk az itatónál. S titkon én még abban is reménykedtem, hogy itt végre láthatok csapatostul szögdelő vándorantilopokat is. Miközben bátyám alszik, folyamatosan cserélődnek itt az állatok. Elefántot szeretnék látni, de eddig még nem jöttek. Meg orrszarvút, zsiráfa, jó mutatna, hogyha együtt lenne az összes. Majd meglátjuk, várakozunk, hogyha nem, akkor átmegyünk egy másik helyre. Bátyám addig meg nyugodtan hagy aludjon tovább. Miközben tovább várakoztunk az állatokra, azon gondolkodtam, hogy sokan talán nem is tudják Afrikáról, hogy földünk egyik legrégebbi kontinense, amiről úgy tartják, hogy innen ered minden élet, hogy Afrika az élet bölcsője. Én nem tudom, hogy így van-e, de az biztos, hogy az Etosha Nemzeti Parkba végül nem csalódtunk, mert hamarosan olyan élettel teli szépséget mutatott, amihez foghatót még sosem láttunk.
A feledhetetlen élmények után visszautaztunk a korábbi szálláshelyünkre, hogy tovább folytassuk a vadászatot. Ezt te tudod, Zoltánkám, miről álmodtam? Nem. A trónszétről. Gondoltam volna, inkább a lottószámokat álmodtad volna. Próbáltam, de eddig még sosem sikerült. Na, mondjad akkor, miről álmodtál? Hát arra álmodtam, hogy az oroszlán királyos trónszírhez hasonló fogom ma találni. Persze, Tamás. Inkább reggelizzünk, azt haladjunk. Hát nem látod, hogy reggelizek? Nyomom magammal friss rántottál. Mindenki megevett mindent, rád kell. De azért hagyj reménykedjek már benne, hogy találunk egy ilyet. Reménykedjük. Ha legalább valami pici, tényleg nagyon kicsi hasonló, meg akár kisebb is lehet. Nekem az is jó, csak találjuk. Nem tudom, ez a rántottál. Régen felfedező, világjáró, és persze sok minden más is akartam lenni, mert mindig különös vonzalmat éreztem az ismeretlen iránt, és mert szerettem volna felfedezni valami olyat, amit előttem még senki más. De akárhogy is, útra keltünk, hogy az Oryx után egy másik afrikai vadfajra vadásszunk. Ja, most menni pici csikosnú vadászni, próbálj jobbikán lőni. Ez meg autóbarkácsolás, és keresni, hol van egy grupa gnú, ez pici cserkelit, megnézni, lehet lőni. És akkor mi igazából most ilyen trófeás csikosnúra vadászunk? Igen, egy bikára fogunk vadászni, de ha találunk olyan egyedet, ami sérült vagy beteg, azt is el fogunk ejteni. Na, amúgy nem tudod, érdekesnek zatyókám, hogy csíkosnúnak hívják, mikor nincs is neki csíkja. De hát van neki csíkja, csak nem olyan látványos, mint az ebrály. Tényleg van neki csíkja? Van, nem készültél látni. De készültem, csak ez vagy az információk közül kimaradt. Igazából csak annyira emlékszek, hogy a nagy testű antilopok közé tartozik. De hát az, hogy csíkja van, ez valahogy lemaradtam erre az információkat. Tényleg van neki? Hát benne van nevide is. Mire számított? Hát mit tudom? Kockás lesz? Nem. A csíkosnúnak valóban vannak csíkjai, amik a nyak és a hátsó bordák tájéka között függőlegesen helyezkednek el. Csak mint ahogy bátyám is elmondta, ezek a csíkok nem olyan szembetűnőek, mint a zebráké. Főleg úgy nem, hogyha mozognak, mert a csordában élő csíkos gnúk szinte egész nap aktívak, és gyorsan mozognak. Mi van ott? Kettő Oryx. Kettő Oryx. Ja, látod, nagy tártoló. Ez van másik. És amúgy a csíkosnúnak vannak természetes ellenségei? Igen, tényleg. Itt van ez a leopard, pornaina, foltosaina, másik. És oroszlánok? Oroszlán, Észak-Namíbia van, krokodil van, Észak-Namíbia. Hát akkor szegénynek jó sok természetes ellensége van. Tényleg. Mi ez? Itt van sok bokor, meg töske, meg minden. Az autógumi. Ez mindig kiukat, defektet kap. Defekt, meg luk, meg minden. Ez van kicsi köter. És ezzel dugtátok be? Ez itt van, ja. Igen. Nézzétek meg, ez a modern gumijavítás. Szóval ezt így belenyomták ide, és ettől nem ereszt le a gumi. És ezzel így mentek? Sokáig? Ez így jó sokáig? Igen, ez nagyon jó most. Na, ez így nagyon jó most, azt mondja. Hát szóval így járkálunk, azért nagyon megnyugtató, hogy ez bármikor itt leengedhet a sivatag közepén. Ilyen megoldással még tényleg nem találkoztam. De hát ez itt Afrika, nem Európa. És mint tudjuk, ahány ház, annyi szokás. Tényleg amúgy, Zatyókám, nem vagyunk itt veszélyben? Ez most jutott eszedbe? Igen, hát eddig el voltam foglalva a filmkészítéssel, de támadhat ránk valami oroszlán, vagy leopárd, vagy mit tudom én mi. Ezen a területen nincs oroszlán. Honnan? Hát Buta mondta az előtt, nem emlékszem. Ja, de ott mondott valami, hogy éjszakon vannak. Leopárd az lehet, de az is csak akkor veszélyes, ha sebzett és sarokba szorítja. Aha. Ja, mondjuk igen, ezt meg Salai Tomi mondta, mert arra emlékszek, amikor beszélgettünk, hogy igen, az az egyik legveszélyesebb állat itt Namíbiába, mert az, hogyha sarokba szorítják, akkor ott az tényleg neki megy az embernek, támad. Ide a másik legveszélyesebb egyébként meg a víziló, mert az meg bármikor rátámadhat az emberre, akármikor kedve szottyan. Itt egyébként nincs víziló, de nyilván vannak olyan területek. De a lényeg akkor, hogy Zoltánkám, nem vagyunk veszélybe, ugye? Hát elméletileg nem. Elméletileg nem, hát ez most azért annyira nem volt megnyugtató. Namíbia ezen részén valóban semmilyen veszély nem leselkedett ránk. De én mindig úgy vagyok vele, hogy jobb félni, mint megijedni.
Mivel az utolsó vadfajra vadásztunk, nagyon szerettem volna, ha egy kivetnivaló különleges egyet került terítékre. Amúgy azt hittem, hogy itt Afrikában sokkal könnyebb ilyen legyengült beteg állatokat találni. Itt Afrikában. Hát itt miért? Szerinted egy beteg állatnak mennyi esélye van itt a túlélés? Hát mit tudom én, honnan tudja? Tamás, itt vannak ragadozók. Hát szerinted melyik állatot fogják kiválasztani leghamarabb? Hát a betegeket? Igen, amik lassúbb, azokat sokkal hamarabb meg tudják fogni, azokat ejtik el leghamarabb. Jó van, na, az nem kell leharapni a fejemet. Pici logika lenne benned még. Hát van bennem logika, csak most nem használtam. Mit látott, Polisz? Nem tudom, valamit látott már megint Polisz. Itt van egy cikosnú borjú lábát, meg picit csont. Ez biztos, az a leopard, ez megfogni. Leopard, ez minden hús, ez megeszött. 2-3 nap, ez a vége eszünk. Sakal, meg bornainás, gyere, meg minden csont ennyi. És a bornainás nagyon szeretné a csont megeszünk. Hát itt akkor semmi nem megy kárba, minden eltűnik. Egy tetem eltűnik, egy hét alatt, úgyhogy nincs bele semmi. Az utolsó bőrdarabig elfogyasztanak mindent. Éppen ezért fontos a pontos lövés, mert ha a sebzett vad elpusztul, és nem lelünk rá gyorsan a nyomára, akkor itt Afrikában szinte biztos, hogy már csak a keselyük révén lehet megtalálni a megkezdett tetemet, ami így kárba vész. És amúgy mibe pusztulnak itt leginkább az állatok? Mert olvastam róla, hogy ilyen kiszáradás, meg az ilyen vízhiány, hogy ez egy jellemző dolog. Aha. Ez nem csak az, kevés víz, vagy semmi víz, és másik az a fű. Aha, nincs semmi elég eset van, ez fű, Nincs táplálék, van. nincs víz, és igazából Ez a kombináció, semmi víz, meg kevés fű. És akkor a csíkosnúnál ez a betegség az nem jellemző? Maga a csíkosnúnál a betegségek nem jellemzők, a kudunál van most a veszettség. Kudu? Igen, a középkorú korosztály tizedelileg inkább. És nem tudják megállítani? Sok próba, de nem tudom miért csak ez a kudu az van. Nem tudják miért, de csak a kudut támadja. Ez van pici medicin, igen, az lehet, de... Nem is tudod túl nagy a terület. De miért? Ezt nem tudom. Ja, hogy miért alakult ki, azt nem tudja. 2006, 2007, cirka 60% kudu, ez a populáció. 60% elpusztult a kudu populációnak? Ez nagyon durva. Az elhangzottak és az eddig tapasztaltak alapján be kell látnom, hogy a vadon élő állatoknak egyáltalán nincs könnyű dolguk. Mert hiába élnek szabadon, tele van az életük mindenféle fenyegetéssel, veszéllyel, amivel napi szinten kell megbirkózniuk. Azt hiszem, hogy mi emberek azért szerencsések vagyunk, mert bármennyire is nehéz az életünk, de ránk nem leselkedik ennyi veszély, és nem függünk ilyen mértékben a természettől sem. Nem sokkal később egy természetes itatóhoz értünk, és pont az odaérkező vándorantilopokat kameráztam. Látszik rajta, hogy az egész térség, amikor esős időszak van, megtelik vízzel. Most nagyon kevés víz van. Mikor egyszer csak feltűnt egy csíkosnú a távolban, amihez újabbak csatlakoztak. Igen, látom, és még jönnek az erdő mögül. Jó messze vannak. Mivel nem akartuk elijeszteni őket, ezért várakozni kezdtünk, miközben én gyönyörködtem a tájban. Gyönyörű szép ez a természetes itató. A terv az volt, hogy megvárjuk, még elindulnak, hogy a fák takarásában észrevétlenül tudjunk közelebb barkácsolni hozzájuk. A terv működött. Sikerült a csordák közelébe barkácsolni, így már csak arra volt szükségünk, hogy megálljanak. Az egységben futó csorda látványa lenyűgöző volt, de egy pillanatra sem akartak megállni. Ezek szerintem nem fognak megállni. És miután átfutottak előttünk az úton, tovább folytatták a vonulást a távolba. El a bokrok között. Esélyünk sem volt, hogy lövéshez jussunk. Zoltánkám, utánuk cserkeljünk a dombra? Ki van zárva? Talán rosszul döntöttünk, és utánuk kellett volna cserkelnünk. Hát, ha megállnak valahol. De bevallom, nekem sem volt kedvem felsétálni a dombra.
Akárhogy is, miután elmentünk ebédelni, s tovább folytattuk a vadászatot, mindenféle állatot láttunk, csak épp csíkos gnút nem. Mi ez? Kudu? Vízibak. Soha nem fogom megjegyezni. Vízibak tehenek. Ez egy vörös antilop. Vörös tehén. Vörös antilop tehén. Tehén antilop. Nem tehén. Akkor ezek a vízibakbikák? Igen. Szuper. Ezek meg orixok. Ugye milyen ügyes vagyok? Nagy. Ezek meg még több orixok a távolban. Hát mióta nem vadászunk orixra, egyre többet látunk belőlük. A délután folyamán még egy távolban lévő gnút láttunk. Milyen messze lehet? Így 500 méter. Csalóka. Majd egy dökkesejük át a dézsmát jávorantilop borjú tetemet. Dökkesejük? Nézd, hogy jönnek. Ami után befejeztük már a vadászatot. Másnap, plusz egy fővel kiegészülve, az utolsó vadásznapunknak indultunk neki. S csak remélni tudtuk, hogy ezúttal sikerül elejtenünk egy csíkos gnút. Miközben én abban is reménykedtem, hogy hátra találunk egy trónszirtet is. A kezdeti barkácsolás során megcsodálhattunk pár közelben lévő állatot, majd miután egy eddig általunk nem látott terület felé vettük az irányt, egyszer csak egy természeti katasztrófa sújtott a helyszínhez érkeztünk. Miért van Zoltánkám itt leégve itt minden? Hát mert valaki tüzet gyújtott és nem oltotta el. És leégett valami 20 000 hektár 10 nappal ezelőtt. És ez az egész leégett, rengeteg állat pusztult el. Aha, hát most ez nagyon durva. Látod, nincs fű, csak a kövek, bokrok. És tavasszal meg úgy ki fog zöldülni, hogy gyönyörű lesz. Hihetetlen, ameddig a szemmel lát mindenhol, most itt szét van égve minden. Olyan, mint egy katasztrófa filmben. A látvány. Csak ez igazi. A látvány valóban egy katasztrófafilm helyszínére hasonlított, ami felbecsülhetetlen károkat okozott a természetben és a benne élő állatpopulációban. Ezért is fontos, hogy betartsuk a tűzgyújtás szabályait, hogy ilyen vagy ehhez hasonló károk ne történhessenek meg. Megégett aloe vera. Nagyon finom sütve. Szóval ez az aloe vera. És ez itt Afrikában nő. Hihetetlen. Miket nem lehet itt látni? Itt Afrikában mindig akad látnivaló az ember számára. Főleg, ha mindenre nyitott. Miközben kerestük a csíkos gnúkat, láttunk zsiráfot, vízibakcsordát a távolban, egy szép sziklahalmazt, egy kiszáradt fát, amiből amúgy több is volt, egy távolban sétáló struccot, egy még távolabb lévő fehérfarkú gnúcsordát, majd egy eddig még nem látott állatot. Ezek mik ezek? Valami rókaszerű valami lett. Mi ez? Ja, ez a kanálfülű kutya, tényleg. Kanálfülű kutya, jó hallottam? Igen, ez a kanálfülű kutya. Hát mondjuk van olyan füle. Tényleg. Nem támad, nem beszél. Mehetünk? Mehetünk. Szóval láttunk végre kanálfejű, vagy milyen kanálfülű kutyát is. Nagyon aranyos. Jó, mit látunk? Miután egy kicsit még előrébb gurultunk, a távolban feltűnt egy magányos gnú. Ott a messziben azt mondják, hogy az. Nekem baromi jó szemem van, de semmit nem lehet látni. Hogy látják ezt? Hihetetlen. Én kamerával se látom. Nagyon szenzációs látásuk van. Nem tudtuk pontosan, hogy milyen gnút látunk. És mivel sok száz méterre volt, ezért barkácsolva próbáltunk meg közelebb kerülni hozzá. Igen. Rácserken? Nem tudom, mindjárt meg. Mert most keresem, hol van, nem látom, elvesztettem.
Ja, ott van, látom. Megvan. Nagyon messze van. Még fekete gnú vagy csíkos gnú, azt én nem... Nagyon messze van még mindig. Tovább barkácsoltunk, majd mikor közelebb értünk hozzá, ismét megpróbáltuk elbírálni. Ez egy tehén. Ez a tehén, igen. Ez nem jó. Nem. Bika kell. Kell jó bika. Hát, mint kiderült, ez egy tehén, úgyhogy megyünk tovább, és keresgélünk, ami bikát akarunk. Egyébként, ha valaki azt gondolna, hogy idejön Afrikába, és ilyen pitty-putty egyből mindent meg lehet lőni, hát nem, az nagy tévedés, mert mivel hatalmas nagy a terület, ezért nagyon eloszlanak rajta az állatok, úgyhogy nagyon sokat kell barkácsolni, hogy megtaláljuk őket. Miközben tovább kerestük a csíkos gnúkat, egyszer csak csodálatos felfedezést tettem. Gyere csak, nézd mi van ott, nézd mi van ott. Szikla, aha, nem akármilyen szikla, nézd meg. Hajolj oldalra, oda le. Fordítsd el egy kicsit a fejedet. Hagyjál már! Fordítsd el, így, nem abba az irányba, másik irányba, nézd meg, mi ez? 2 darab kő. Aló, pikulát, ez a trónszírt, hát nézd meg, ott a hátulja, itt van rajta, alá van támaszva, ha így megnézed, pontosan úgy néz ki, úgyhogy megtaláltam. De minek trónszék? Vagy trónszír? Nem trónszék, Zoltán, trónszír. Itt van, nézd meg, hát ez pontosan így néz ki. Tomi, hát ez 2 darab kavics. Meg itt van mögötte a nagy szikla. Hagyjál már, hát nem úgy oroszlán nem fér egy mó. Megmutatom, dehogy nem. Megmutatom, elfordítjuk, itt a trónszírt, így. Na, akkor megmutatom, hogy mekkora az a trónszír. Hát ez kb. Így néz ki. Jó, van, már ne rakd oda a lábodat. Tessék, ha eldöntöm egy kicsit így, pontosan úgy néz ki, mint a oroszlán királyban. Na, ez pont olyan. Jó, van, nem ismered, de hogy ilyen ügyes voltam, Zoltán, ugye? Hívjál hozzá turistákat, fotózkodni. Aha. A lényeg az, hogy megtaláltam. Hát most azért jó, nem pont ugyanolyan, de azért nagyon hasonlít rá, úgyhogy ügyi voltam. Tisztában voltam vele, hogy ez nem az a trónszírt. Sőt, valószínűleg nem is létezik az oroszlán királyban megrajzolt. De imádom ilyesmivel húzni bátyámat. Főleg, ha az agyára megyek vele. Akárhogy is, egyre jobban fogyott a csíkos gnú vadászatból fennmaradt időnk. S miközben egy kopár és sziklás helyen haladtunk át, az eredményes vadászat reménye teljesen szertefoszlott. Még nem végül, feladtuk, és befejeztük ezzel a második vadászfilmünket. Na jó, nem. Csak megint ugratlak titeket, hogy érezzétek, milyen az, ha bátyámat ugratom ilyesmivel. Szóval, miután túljutottunk a kopár és sziklás helyen, egyszer csak ismét megláttunk valamit. Jobban mondva póliszék, mert mi ezúttal sem láttunk semmit. Egy csorda csíkos gnú van ott a bokrok alatt. De bent vannak a bokrokban. Ja, most látom. Hát ezt egy európai ember ezt észrevegye, hihetetlen. Nagyon kevés esélyünk volt arra, hogy ilyen sűrű bozótosba terítékre hozzunk egy csíkos gnút. De mivel korábban már elmulasztottunk egy esélyt, mikor nem követtük a csordát a dombra, s mert hamarosan úgyis beesteledik, ezért meg kellett próbáljuk. Őszintén megvalva, én azt sem tudtam, hogy hová tartunk, mert a kamerával már rég szem előtt tévesztettem őket. De úgy tűnt, hogy a vezetőink tudják, merre kell tartani. Egy jó ideig cserkeltünk, még nem egyszer.
A csíkos gnú úgy 100 méterre feküdt a bokrok között, de az elejtése komoly fejtörést okozott a számunkra. Csúnya lövés, ha fekszik. Ja, azt lehet lőni, de nem szép. Ez nem szép. Akkor feláll, akkor meg nem tudom meglőni. Óriási dilemmában voltunk, hisz a film miatt mindenféleképpen szerettünk volna terítékre hozni egy csíkos gnút, amire minden bizonnyal ez volt az utolsó lehetőségünk, de nem akartunk fekvővadra leadni lövést, mert az nem lett volna etikus, meg ugye szép sem. Viszont, ha megvárjuk még a csíkos gnú felkel, akkor fennáll a veszélye, hogy a bokrok kitakarják, és bátyám nem tud leadni lövést. Arról meg ne is beszéljünk, hogy az idő meg sürgetett, hisz hamarosan ránk sötétedik. Nehéz döntést kellett meghoznunk, s végül úgy döntöttünk, hogy kockáztatunk. Hát igen, ez az izgalmas, hogy most feláll és meg tudod lőni, vagy nem. Nekem jó. Mehet? Aha. Megvan. Na, Zoltán, lőttek nagyon szép gnú, nagyon gratulálok. Jó vadász volt, jó lövés volt. Ja. Ennyit állni itt, szerintem álltunk, hogy 40 percet, hogy Nagyon sokat állt. Csak a várogas fekut volt. Ez milyen idős lehet, hogy nagyjából? 13. 13? Biztos, ez nagyon öreg. Látom, ide ez picit. Mi az, majdnem az a fa. Ez. Aha, vastag neki a törzse. Meg olyan erezetes. Igen, erezetes, igen. Az nagyon szép, nagyon jó öreg. És tényleg van neki csíké. Hallod, én ezt észre se vettem. Miért más a szőre itt vajon? Ki tudja, mi? Szerintem így született. Így született? Van Nagyon rá fantasztikus. Nem később festett. Jó, azt hittem, hogy bátyám kamuzott, de tényleg van neki csíkja. Miután sikerült elejtenünk egy csíkos gnút, ezúttal tényleg elérkeztünk a második namíbiai vadászfilmünk végéhez, amiben ismét rengeteg élménnyel gazdagodtunk. Sallai Tamás szervezésében és a vadászatvezetőnk Buta közreműködésével megtapasztaltuk, hogy a nagy területek miatt sokat kell barkácsolni, ami a látnivalók miatt nem is baj, hogy a helyieknek sokkal jobb szemük van, a felelőtlen tűzgyújtás borzasztó következményét, és hogy így gyorsan eltűnnek az elhullott állatok. Tamás, itt vannak ragadozók. Mindezek mellett megismerkedtünk Namíbia címerével, a marulafa részegítő gyümölcsével, a nílusi krokodílokkal, Jaj, nem már, mert megharap. és a varázslatos Etosha Nemzeti Parkkal. S végül, miközben megtudtuk, hogy mi a különbség az oryx szürülékek között, két nagyon izgalmas vadászat során sikerült egy oryxot és egy csíkos gnút elejtenünk, és rátaláltunk egy mini trónszírtre is. Oroszlán királyban, na ez pont olyan. Hívjál hozzá turistákat fotózkodni. Aha. A lényeg az, hogy megtaláltam. Egyébként csak mondom, hogyha egyszer elterjed a világon egy ilyen összetett szóból eredő kifejezés, akkor az tőlem ered. Mert valamelyik nap itt Butának próbáltam elmagyarázni, ugye nem tudok angolul, és nem jutott eszembe az, hogy nightmare, azaz rémálom, és próbáltam magyarosan összerakni, és az lett belőle, hogy scream dream. És ettől olyan jót röhögött, meg mindenki, aki ezt hallotta, hogy azóta is ezt emlegetik. Szóval, hogyha ezt valahogy is bárhol halljátok, ez tőlem ered, úgyhogy erre én büszke vagyok.